Mindenkit nagy szeretettel köszöntök. Liptekné Horváth Zsuzsanna vagyok, perinatális szaktanácsadó, az MPPPOT alelnöke. Ahogy látszik a képernyőn, ezzel a témával készültem mára, és remélem, hogy az idei konferencia utolsó előadásaként, nem utolsó workshopjaként, de előadásaként olyan dolgokat fogok tudni mondani, ami mindannyiunk számára hasznos. A jog életünk minden részét, szövetét átjáró háló, de határai csipkézettek. A jog és a társadalmi normák ugyanis dinamikus kölcsönhatásban vannak egymással. Előadásomnak két célja van. Az egyik, hogy megmutassam, mennyire fontos tudni és látni a jogainkat, fontos látni azok változásait, a jogaink bővülését, de a jogvesztéseket is. A másik, hogy fontos tudni, hogy mi mindannyian, akik itt ülünk, hatunk a társadalmi normákra, és így áttételesen ugyan, de a jogalkotásra is. Ahol a társadalmi normában felmerül egy igény, például egy születésházra, ahogy tegnap láttuk, azt az igényt 5-6, vagy 50-60, vagy akár 50-60 ezer aktív, elkötelezett ember a megfelelő eszközökkel addig viheti, hogy az valóban teret kapjon a jogalkotáskor. És akkor lássuk. Az egészséghez való jogot csak szeretném megemlíteni, mint Magyarországon egy ilyen általános jogot, amelyet az alaptörvény garantál mindannyiunknak. Azt mondja, mindenkinek joga van a testi és lelki egészséghez. Ennek érvényesülését Magyarország az egészségügyi ellátás megszervezésével segíti elő. Hogy az egészségügyi ellátás megszervezése az hogy néz ki, milyen színvonalon áll, milyen jogalkotási és gyakorlati dolgok merülnek itt föl, arra azért külön konferenciát lehetne tartani. Én most a szexuális és reprodukciós jogokról szeretnék beszélni, amelyeket így, ebben a formában 1994-ben Kairóban használtak először, vagy fektettek le az ENSZ-nek egy konferenciáján, majd 95-ben Pekingben. 10 dolog tartozik hozzá az ENSZ-nek a WHO, tehát az Egészségügyi Világszervezet ajánlása szerint, amelyeket én így random csoportosítottam, ahogy az én előadásomban most fogok róluk beszélni. Az egyik az egészségügyi ellátáshoz való hozzáférés joga, a másik a felvilágosításhoz, szexuális neveléshez való jog, a testi integritáshoz, partnerválasztáshoz való jog, a konszenzus szexuális kapcsolathoz, illetve a házassághoz való jog, ami nekünk talán perinatális szaktanácsadóknak és társszakmáknak a mai legfontosabb téma, és ezt szeretném bővebben kifejteni, ez a gyermekvállaláshoz való jog, illetve a gyermek nem vállalásához való jog, és az utolsó, amire már nem hoztam példákat, de fontos, hogy megemlítsük, az a kielégítő, biztonságos és élvezetes szexuális élethez való jog. Mint említettem, ezek az egyenlőség és méltóság emberi jogán alapulnak. Minden életszakaszban minden ember számára biztosítani kell. Negatív szabadságok jogokként is értelmezhetőek, amennyiben kényszermentesen, diszkriminációmentesen és erőszakmentesen van jogunk ezekhez. Magyarországon ilyen speciális helyzetben vagyunk, hogy a legmagasabb emberi jogi fórum, ez az ombudsman, más néven az alapvető jogok biztosának hivatala. Egy kicsit nehéz a helyzet, hogy idén 2021-ben a Nemzetközi Tanács az ombudsmant B kategóriájúval minősítette, még az orosz ombudsman is A kategóriás, ez azt jelenti, hogy a Nemzetközi Párizsi Egyezményben elfogadott kritériumoknak nem teljesen felel meg, és így sajnos a jogvédelmet nem teljes hatékonysággal tudja biztosítani a magyar emberek számára. És akkor kezdjük a szexuális egészségügyi ellátáshoz való hozzáféréssel, és akkor ezt a 10 témát szeretném az előadásomban végigmenni. Azt mondja ez a jog, hogy hozzáférhessünk a lehető legmagasabb színvonalú egészségügyi ellátáshoz, mely magában foglalja a szexuális és reproduktív egészségügyi szolgáltatásokat. Mint ahogy a szülészeti erőszakról szóló előadás is megjegyezte, igen fontos tudnunk azt, hogy Magyarországon van egészségügyi ellátás, az nagyjából mindenki számára valamennyire hozzáférhető, és ez egy nagyon csodálatos dolog, különösen nekem, aki egy fejlődő országban éltem elég sokáig, ezt az fejlődő ország az Egyesült Államoknak hívják, ez vicc szerint ez egy fejlődő ország, csak nagyon sok pénzük van, és most átköltöztem egy másik fejlődő országba, Kenyába, ami igazán fejlődő ország, és hát ott aztán nincs. És nagyon jó, hogy Magyarországon számos olyan jogunk van, ami a világ nagy részén egyszerűen az emberek nagy többsége számára nem elérhető. 2021-ig ezt a jogot még azok is gyakorolhatták, akik semmit nem fizettek be a közös kasszába. Ezt Lantos Gabriella kiváló cikke úgy apostrofálta, hogy a balekok tartják el a potyautasokat, de ez 2019. évi törvény alapján megváltozott.
2021-től ugyanis a halasztható orvosi ellátást csak a tartozás rendezése után lehet ingyenesen igénybe venni, a sürgősségi beavatkozásokat ugyan még érvénytelen tajszám vagy befizetésmentesség esetén is elintézik, de a beavatkozás díját utólag ki kell fizetni. Tehát Magyarországon ezzel csak azt szeretném mondani, hogy változóban van a szexuális vagy az egyéb egészségügyi ellátáshoz való hozzáférés. Ennek egy alkategóriája, az előbb említett jognak, a WHO szerint a szexuális erőszak elleni védelem. Ide tartozik egyébként a háború során elkövetett szexuális erőszak elleni védelem, illetve a nemi szervcsonkítás elleni védelem is, ami hál' Istennek Magyarországon most legalábbis nem gyakoroljuk ezeket, hiszen nincs ilyen helyzet. Itt csak általánosságban szeretném megjegyezni, hogy 2020-at kinevezték az áldozatsegítés évének, de hogy ez azért bukdácsol, mert közben még egyszer utasították az Isztambuli Egyezményt. Annak a ratifikációja azért lenne fontos, mert előírja azokat a nemzetközileg már bevált és használható eljárásokat, azokat a képzési rendszereket, amelyekkel hatékonyan fel lehet lépni a családon belüli és a nők elleni erőszakkal szemben, miközben Magyarországon még a meglévő törvényeket sem alkalmazzák megfelelően. A prevenció hiánya, az erről való tudás hiánya, a szexuális nevelésről, vagy annak elérhetőségéről szóló törvénynek az idei változásai, amiről kicsit később beszélek, vagy az, hogy lehetett látni, hogy a járvány alatt a szexuális erőszak és a bántalmazás esetszámmal meg fog nőni, és nem történt erre igazából hatékony kormányzati intézkedés, ez elég szomorú volt tavaly. Elég prominensen jelen van országunkban a családon belüli erőszak, a szülészeti erőszak és az intézményi árulás, aminek kapcsán hoztam ezt a két fényképet, akit valószínűleg mindannyian ismertek a médiából. Az intézményi árulást csak gyorsan definiálnám, amikor a felkeresett intézmények áldozathibáztatással és vádaskodással reagálnak a bejelentésre. Renner Erika esete ugye 2013 óta és kezdődött és tart, és a napjainkban fejeződött be, ez 8 év. Azt mondja, ugyan súlyos fizikai sérüléseket szenvedtem, de a hatósági eljárások alatt szerintem sokkal jobban sérültem, abban mentem igazán tönkre. Ez tipikus példája az intézményi árulásnak. Orosz Bernadett esete nagyon hasonló, már 2019. novemberében, tehát 2 éve történt az, hogy és félholttá verték, és a rendőr is azt mondta, hogy ő még ilyet nem látott, de az ő büntetőpere a bántalmazója ellen még mindig nem kezdődhetett meg, de a bántalmazója polgári pere ő ellene már elindult, ahol ő ül a vádlottak padján, hiszen a Facebookon és egyéb internetes fórumokon névvel, címmel, telefonszámmal, vagy telefonszámmal nem, de névvel és fényképpel közzétette a bántalmazójának a nevét. Következő témánk, hogy szexuális nevelésben való részesülés, az egy reprodukciós jog. Ez szintén egy nagyon forró téma a mai Magyarországon. Urbán Robertet szeretném idézni, egyetlen olyan témának sem kellene léteznie, amiről a törvény szerint nem kérdezhetnek a gyerekek. Na most ez 2021 óta nem így van, ugyanis egy olyan törvény jött ki, hogy a gyermek 18 éves koráig tilos olyan tartalmat elérhetővé tenni, amely a szexualitást öncélúan ábrázolja, a születési nemnek megfelelő önazonosságtól való eltérést, a homoszexualitást megjeleníti. A következő lista az nagyon fontos. A szexuális kultúrával, a nemi élettel, a nemi irányultsággal, a szexuális fejlődéssel, a kábítószerfogyasztás káros hatásaival, az internet veszélyeivel és egyéb testi és szellemi egészségfejlesztéssel kapcsolatos foglalkozást bárki csak akkor tarthat, ha a jogszabályban kijelölt szerv nyilvántartásba vette. Ez azt jelenti, hogy például én, vagy az MPPPOT, vagy ugye a tegnapi kérdésre válaszolva, mi egyáltalán senkit nem tudunk, hogy az iskolai pedagógusokon és az iskolával jogviszonyban álló egészségügyi szolgáltatókon kívül, szülőkön kívül kibeszélhet egyáltalán a gyereknek az ilyen témákról. Egy jogvédő szervezet szerint egyébként ezek a rendelkezések a diszkrimináció tilalommal összefüggésben sértik a magánélethez és a családi élethez való jogot. Ezek sértik a szülőjogát ahhoz, hogy a gyermeknek adandó nevelést megválasszák. Ezek a rendelkezések sértik a szólás és a sajtószabadsághoz való jogot, a tanításhoz és a tanuláshoz való jogot, valamint a gyermekek jogait. A szabályozás határozatlanságából fakadóan a jogbiztonság követelményeinek sem felel meg. Mindannyian veszítünk azzal, hogyha még a biológia tanároknak és az osztályfőnököknek is 6-szor meg kell gondolni, hogy ezekről a témákról egyáltalán kérdéseket vagy beszélgetéseket kezdeményezzenek az iskolában. Egy ehhez kapcsolódó nagyon fontos téma, hogy a felvilágosítást a jogalkotók mostanában így a családi életre való neveléssel
mint fogalomkörrel helyettesítették, ami azért igen szomorú, mert a szexuális felvilágosítás és a nemi szerepek felülvizsgálata az oktatási rendszerben segíthet a párkapcsolati erőszak prevenciójában. A jelenlegi oktatási rendben azonban a felvilágosítás helyett ez a családi életre nevelés szerepel a nemzeti alaptantervben, a nemi szerepeket és az otthonról hozott mintákat pedig konzerválja a rendszer. Szeretném idézni egy általános iskolai 4. osztályos olvasókönyvnek a szövegéből egy viccet. Pistike áthívja a barátját a szomszédból. Már egy ideje játszanak, amikor megkérdezi a kis vendég Pistikétől. Te, mi ez a nagy kiabálás a másik szobában? Ja, nem érdekes, csak az apám próbálja megértetni anyámmal a házi feladatomat. Ezt most így nem értelmezném. A szexuális nevelés után 4-5-6-os pont szerint fontos, hogy tiszteletben legyen tartva a testi integritásunk, dönthessünk szabadon partnerünket illetőleg, illetve eldönthessük, hogy szexuálisan aktívak vagy passzívak vagyunk. Mérvadó tanulmányok és cikkek szerint az a jogszabályi változás, amely levitte 12 évre a szexuális cselekményekben való részvételnek a beleegyezési korhatárát, illetve megengedte azt, hogyha 14 éves, vagy legalább 14 éves a fiatalabb fél, akkor akárhány évessel nem büntetendő a konszenzuális szexuális kapcsolat. Magyarországon ma ilyen törvények vannak. Többen azt írják, hogy ez egy konkrét pedofil paradicsommá teszi az országot, mert nagyon nehéz bebizonyítani azt, hogy nem történt konszenzus az aktus előtt. Ennek kapcsán hoztam a jogszabályi ellentmondásokra egy-két példát. A kép a Hintalovon Gyermekjogvédő Alapítványtól származik, és akkor felolvasnám a néhány példáját. A BTK szerint 12 éves kortól büntetlenül létesíthetnek beleegyezésen alapuló szexuális kapcsolatot 18 éven aluli fiatallal. Egyúttal a gyerekek 14 éves korukig nem léphetnek be az állatkertbe kísérő nélkül. Nem vehetnek egyedül részt zenei eseményeken. Nem igényelhetnek maguknak igazolványt. 14-16 évesek a 14 éves kortól felnőttel is létesíthetnek beleegyezésen alapuló szexuális kapcsolatot, de nem írathatnak fel egyedül fogamzásgátlót, nem szavazhatnak, nem írhatnak adásvételi szerződést, és nem olvashatnak szexuális edukációról szóló online tartalmakat. Nem is beszélve arról, amiről a következő szlájdon fogok beszélni, hogy az, hogy 16 éves kortól engedéllyel megházasodhatnak, ez deklaráltan azt jelenti, hogy Magyarországon a gyermekházasság intézménye engedélyezett. 16 éves kor után a gyermekeknek már nem kötelező iskolába járni, de nem vásárolhatnak maguknak 18 éves korukig kaparós jelseget. Nem igényelhetnek útlevelet egyedül, nem tartózkodhatnak dohányboltban, nem vásárolhatnak alkoholtartalmú italt, sőt, diákmunkát sem vállalhatnak szülői beleegyezés nélkül. Azt szeretném kérdezni, csak ilyen bekiabálós alapon, hogy ismeritek-e a jobb oldalon látott képet? Jó, örülök. Ezt azért tartom fontosnak megemlíteni. Elnézést. Akkor valaki tudná mondani, hogy melyik filmnek a poszter ez? Köszönöm, Csapda a neten. Ez tavaly készült cseh dokumentumfilm. 3 18 éves színésznőt megkértek, hogy 12 évesre maszkírozva 2 hét forgatási idő alatt chatszobákban ismerkedjenek. A 2 hét forgatási idő alatt kriminológus, pszichológus, mindenki a rendelkezésükre állt. Azt kellett tettetni, ugye, hogy ők 12 évesek, ezt hangsúlyozniuk kellett, és nem volt szabad nekik szexuális tartalmú kezdeményezéseket. Tehát, hogy nem volt szabad kezdeményezniük semmifajta szexuális dolgot, de hogyha őket kérdezték, az velük ismerkedni kívánók, hát arra visszafogottan kellett reagálni, tehát ez volt az instrukció. Erről csináltak egy dokumentumfilmet, 2500-an zaklatták őket nagyon-nagyon komolyan. Ennek a filmnek 2 verziója már elérhető Magyarországon is. Az egyik a 18 pluszos, a rendes rendezői verzió, a másik a 12 éveseknek is megnézhető, rövidített és magyarázatokkal kibővített verzió. Ezt azért tartom fontosnak megjegyezni, mert a szexuális erőszak nem csak a valós térben, vagy hát a személyes térben, hanem az online térben is megjelenik. 2016 óta 6-szorosára nőtt a hatóságok felé jelentett pedofil tartalmak száma. A házasságról csak egy-két mondatot. A házasodás és a vállás joga
16 éves kortól, ahogy említettem, lehet engedéllyel házasodni Magyarországon. Napi egy lány köt házasságot 18 éves kora előtt. Ezeknek fele háromnegyede körülbelül saját kortársa köt házasságot, de minden évben vannak olyanok, akik akár 50-60 éves emberekkel kötnek, és hogyha ilyen mély generációs szakadék van a felek közt, az sokszor felveti a kényszerházasság esetét. Továbbá nagyon szomorú, hogy büntetőeljárási adatokból azt tudjuk, hogy előfordul, hogy a gyereket a család adóssága fejében adják férjhez, ahogy az is ismert gyakorlat, hogy házassággal legalizálják a prostitúciót. Erről az UNICEF Magyarország gyermekjogi vezetője azt írja, a korai házasságot itthon is, és a világ minden táján társadalmi problémaként kell kezelni, mely az iskola korai elhagyásával, társadalmi elszigeteléssel, korai terhességgel, a családon belüli erőszakban való fokozott érintettséggel, a későbbi karriertől és szakmai előmeneteltől való megfosztással jár. És még fontos tudni, vagy tisztában lenni ezzel, hogy Magyarországon jogunk van elválni. Írországban 1996 óta van joga az embereknek elválni, Máltában 2011-től, a Fülöp-szigeteken senkinek nincs joga elválni. Hogy ezek jogok, nekünk vannak ilyen jogaink, és fontos, hogy tudjunk róla, és fontos, hogy megbecsüljük őket. És mostan a legfontosabb téma, hogy jogunk van eldönteni, hogy vállaljunk, vagy ne vállaljunk gyereket, vagy mikor. Ennek 3 része van, ezt fogom gyorsan bemutatni, az egyik a gyermekszüléshez való jog, a terhesgondozáshoz, a másik a fogamzásgátláshoz, és ez a negatív szabadságjog, amely a védelmet jelenti a kényszersterilizációtól és hasonlóktól. Tehát a biztonságos szüléssel kapcsolatban fontos leszögeznem, hogy van egészségügyi törvényünk, amely nagyon sok helyen nagyon-nagyon jó, van társadalombiztosításunk, van védőnői szolgálatunk. Ezek nagyon sok országban nincsenek. Van törvény adta lehetőségünk 2011 óta otthon is szülni. Vannak kórházaink, rendelőintézeteink, ahol gyakorolhatjuk a szexuális egészségügyi ellátáshoz való jogainkat. Mindezzel együtt fontos tudni, hogy 2020-ban a gyermekvállalás szempontjából a nem házasságban élők, tehát egyedülálló vagy pedig homoszexuális kapcsolatban élők örökbefogadását kirívóan megnehezítették. Fontos tudni, hogy 2021-ben még mindig jelen van a szülészeti erőszak számos formája, a felesleges káros beavatkozások, gyakoriak a jogsértések és az önkényes eljárások. Vannak lehetőségek a szülés biztonságosabbá tételére, ezekből csak mondok egyet-kettőt. A nők bevonása a szülészeti ellátásról szóló döntéshozatalba, az orvosképzés újratervezése, az ellátás érzelmi dimenziójának bevonása, az egészségügyi szakszemélyzet munkakörülményeinek javítása, és a már említett szülészeti erőszakról való jelentéstételének megkönnyebbítése. A fogamzás szabályozással kapcsolatban van jogunk fogamzás szabályozásra, a kérdés, van-e lehetőségünk élni ezzel a joggal. Magyarországon 10 szülőből csak 1 támogatja anyagilag gyermeke védekezését, mint ugye ezt említettem, 16 éves kor alatt egyedül nincs is lehetőségük jutni fogamzásgátláshoz, és nem elég, hogy az anyagi helyzet a fogamzásgátlás nehezíti meg, hiszen már egyel korábban vannak problémák. Magyarországon a nők 25%-a, más kutatások szerint 10 és 30% között menstruációs szegénységben szenved. Ez azt jelenti, hogy ki fog maradni az iskolából. Ez azt jelenti, hogy nem fog bemenni a munkahelyére a menstruációs napokon, mert egyszerűen annyira szégyelli, hogy meg fogják látni, ami történik. Lehetnének lehetőségek a menstruációs szegénység csökkentésére, áfa csökkentéssel, hiszen Magyarországon a világ legmagasabb az áfa. Magyarországon a világon a legmagasabb az áfa, 27%. Ha ezt lecsökkentenék, vagy áfamentességet adnának, vagy akár teljesen ingyenessé tennék a menstruációs termékeket, mint Skóciában ezt megtették, az nagyon sokat segítene. Egyöntetű szavazással a parlament leszavazta 2020-ban, ha jól tudom, a menstruációs termékek áfájának csökkentését sajnos. Van még egy kicsit ide kapcsolódó téma, hogy például milyen jogunk van a sterilizációra, hogyha valaki végleges fogamzásgátlást szeretne saját magán alkalmazni. 2006 előtt szigorú szabályozás volt érvényben, 2006-ban ezt megkönnyítették, akár 19 évesen gyerektelenül is dönthetett valaki úgy, hogy véglegesen nem szeretne többet gyereket vállalni, de 2013-ban, 2014-es hatállyal egy ismét szigorú rendeletet hoztak, amely szerint legalább 40 évesnek kell lenni, vagy legalább 3 gyerek kell, hogy legyen, ahhoz, hogy valaki ezt a dolgot elvégeztethesse magán. Ezzel csak arra is szeretnék figyelmet fordítani, hogy változnak a jogok. A szimpatikus fiatalember Trumpnak a külügyminisztere
Az USA és Magyarország vezetésével tavaly 2020-ban beléptünk az abortusz ellenes ligába. Ennek nincsen jobb következménye jelenleg Magyarországon, de mindannyiunk számára fontos tudni, hogy úgy tűnik, hogy egy kormányzati szándék van arra, hogy legyen. Magyarországon jelenleg az EU-s szabályozás van érvényben, amely szerint egészségügyi indokkal, bűncselekménnyel vagy súlyos válsághelyzettel indokolva van lehetőség abortuszra, de már látjuk, hogy az Európai Unión belül Lengyelország még sérült magzat esetén is tiltja a művivetélést. Az utolsó szlájdom a védelem a kényszer sterilizációtól. Itt két dolgot szeretnék említeni. Az egyik, hogy a roma nők Magyarországon hátrányos helyzetben vannak ilyen szempontból, és volt 2020. januárjában egy tüntetésük, mert egy nő méhét ikerszülés után indokolatlanul távolították el, a beavatkozásnak megváltoztatták a szövettani eredményeit, egy fiatal roma nőnek pedig konkrét egészségügyi indok nélkül távolították el a beteg vezetékeit. Ez azt mutatja, hogy van Magyarországon kényszersterilizáció, nem bizonyított, hogy ez rendszer szintű, de fontos, hogy tudjunk róla. A második példa az egy fogyatékos személy által írott újságcikknek vagy versnek egy részlete. Magyarországon 65 000 ember él gondos gyámság alatt, ebből 35 000 teljesen korlátozott gyámság alatt. Több értelmi fogyatékossággal élő nővel megtörtént, hogy várandós lett, beleegyezése nélkül végeztek rajta abortuszt, vagy megszületett egy gyerekük, de azonnal elvették tőlük. Legtöbbjük esetében az intézményben való élés egyúttal azt is jelenti, hogy kötelező fogamzásgátló gyógyszert szedni, ha tud róla, ha nem. És akkor összefoglalásképpen, és itt van egy születésházról szóló fénykép, amit én készítettem 2015-ben a Aina Mégeszkinnek a farmján. A következőt szeretném elmondani. A jog, még egyszer mondom, életünk minden részét és szövetét átjáró háló. A jog és a társadalmi normák ugyanis dinamikus kölcsönhatásban vannak egymással. Az előadásból láttuk, hogy Magyarországon a jogalkotás az elmúlt években egyre gyorsuló ütemben és egyre több ügyben mellőzte a társadalmi egyeztetést, így az új törvények egy jó része nem tükrözi a társadalmi normákat, hanem pusztán felülről befolyásolja azokat. Jogaink ideiglenes jogok. Elveszíthetjük őket. Látjuk, hogy nem csak a messzi Afganisztánban lehet porrázúzni az elmúlt 20 év szerzett női jogait, hanem Lengyelországban is, az Európai Unión belül. Az Európai Unión belül, amiből egy délután alatt kiléptetheti Magyarországot a parlament, ha éppen úgy kívánja. A jogalkotás, és ezt az egészségügyi szolgálati jogviszony esetében azt gondolom legtöbbötök látta, sokszor gumiszerű törvényeket eredményez, mely pontos definíciók és eljárásrendek hiánya megfélemlítést szolgálja. Óriási teret hagy az egyéni jogértelmezéseknek, és ez a jogbiztonság ellen dolgozik. A gránit szilárdságú alaptörvényt eddig 9-szer módosították. A szülészetben egymásnak ellentmondó jogok, a hálapénz tiltása és a szabad orvosválasztás. Az egészségügyi jogviszonnyal rendelkező dolgozók titoktartási kötelezettsége ellentmond a munkatörvénykönyvében, sőt, az alaptörvényben foglaltaknak, ami a szabad véleménynyilvánítás jogát illeti. Magyarországon nem dívik az a típusú jogtudatosság, ami fejlettebb demokráciákban igen, hogy írja képviselődnek, hívd fel, menj oda a fogadó irájára, verd az asztalt, hogy téged így és így képviseljen. Nincs divatja itthon annak, hogy önkénteskedünk, petíciókat írunk alá, petíciót fogalmazunk meg, munkacsoportokat alakítunk, képviseljük, sőt, érvényt szerzünk jogainknak, pedig ez mind jogunkban áll. Éljünk vele. Köszönöm mindenkinek, aki itt van a teremben, hogy aki az állami ellátásban vagy a magánellátásban dolgozik, mind azért dolgozik, hogy mi élhessünk ezekkel a jogokkal. Külön köszönöm és köszöntöm vendégeinket, Alsó Zsolcáról, akik nekem a születéshez munkacsoport mellett gyönyörű példái annak, hogy önkéntes dúlassággal, kemény munkával hogy lehet befolyásolni a társadalmi normákat, és kívánom nekik, hogy ne csak a vetést, de az aratást is lássák. A civil szervezeteknek, akik emberi jogokat és női jogokat és a reprodukciós jogainkat védik, azoknak is szeretném most megemlíteni a nevét vagy a logóját. Ezek a Nőkért az Erőszak ellen Egyesület, Nem tehetsz róla, tehetsz ellene, a TENT Egyesület, illetve az általánosabb jogvédő szervezetek, a Helsinki Bizottság és a Társaság a szabadságjogokért. Még egyszer fontos az ő munkájuk is. Szakirodalom listát szívesen küldök mindenkinek, aki ír erre az e-mail címre, és köszönöm a figyelmet.